Jaya Vrindavan Shri Govinda Gopina Madan Namaham Jaya Radhe Jaya Jaya Rasa Jalan Jaya Jaya Ujjala Rasam Sarva Rasa Sam Parakiyam Bhave Jaha Praje Pracham Jaya Jaya Rasam Sarva Rasam Parokiyam Bhave Jaha Praje Pracham Jaya Shri Jannava Pada Padma Koriya Smaran Shri Jannava Pada Padma Koriya Smaran Di Krishna Daso Kare Namo Samhitan Shri Jannava Pada Padma Koriya Smaran Krishna Daso O Kahe Namo Samhitan Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavan Jaya Radhe Jaya Jaya Radhe Jaya Krishna Jaya Vrindavan Jaya Vrindavan
Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Mondjál valamit? Igen. Hát több mint igen. Úgy. Hare Krishna. Hare Krishna. Valaki... Jó, hát várunk. Én ugye várunk még. Mukunda. Várunk, vagy kezdünk? Tessék? Lehet? Lehet kezdeni? Fantasztikus. Ups, én nekem is kell. One place. And ezt el lehetne vinni. Ezt nem kell. Hare Krishna. Dear devotees, I'll be speaking in English. Kedves bakták, angolul fogok beszélni. And thank you for attending today's program. Köszönjük, hogy eljöttetek a mai programra. I can't see much of who's here because the sun's shining in my eyes. Nem teljesen látom, hogy ki mindenki van itt, mert a napfény a szemembe süt. But it's been a long time since I gave class. A hosszú ideje már nem adtam leckét. I can't even say when. Nem is tudom megmondani, hogy mikor. Aside from festivals, I mean. A fesztiválokon kívül. We were already here and waiting for the last 15 minutes. Már itt vagyunk, kb. 15 perce várunk. And so we chanted Śivarāma and chanted Hare Krishna in the meantime. Elénekeltük közben a Śivarāma és a Hare Krishnát. I hope that's okay for all the viewers. Ez remélem, hogy mindenkinek megfelel. Okay, before we start, today is the Jai Shri Śivarāma Sundar Ki Jai. Today is the disappearance day of Swami Goswami and Sivananda Sen. Ma van az eltávozási napja Śrīla Damodar Goswaminak és Sivananda Sennek. És mi az a kép? Rath Yatra kép? Ma kezdődik? So today is the first day of Rath Yatra. Ma van az első napja a Rátha Játrának. Procession, so we can hopefully get online and see Lord Jagannath coming out of the temple. És ezt online lehet követni, hogy az Úr Jagannath kijön a templomából. Like this. Körülbelül így. Comes out on tuli, on the pads of cotton. Kijön a templomából körülbelül így ilyen gyapolt zsákok, párnákon. That will fluff up and explode when Jagannath sits on it. És amikor Jagannath rájuk ül, akkor itt széthasadnak. So Jagannath's quite heavy. Jagannath elég nehéz. Since the whole universe is inside of him. Az egész univerzum benne van. So that's pretty heavy. Ez elég nehéz. And Śrīla Damodar Goswami is in one sense, one of the preceptors or founders of our Krishna consciousness movement. Mondhatjuk úgy, hogy Śrīla Damodar Goswami az egyik alapítója a Krishna tudatos mozgalomnak.
you'll see him in the list of acharyas in the back of the introduction in the Bhagavad Gita. A Bhagavad Gita-nak a bevezetésének az elején láthatjuk őt, mint a tagja a láncolatnak. And he's very important in that he's just considered to be, in one sense, the second body of Chaitanya Mahaprabhu. Nagyon fontos, mert egy szempontból úgy tekintették, mint Sri Chaitanya Mahaprabhu második testét. Well, he's the embodiment of the philosophy and teachings of Gaudiya Vaishnavism. Ő igazából a megtestesítője a Gaudiya Vaishnavizmusnak a filozófiájának. And from him, either directly through instructions to Raghunath Das Goswami, tőle Raghunath Das Goswami kapott instrukciókat, or the instructions and the blessings which he gave to Rupa Goswami. És ugyanez, amit adott Srila Rupa Goswaminak. So our preceptoral line actually has its spiritual foundations. Az elődeinknek a tanítványi láncolatának ő az egyik alapító. Anyway, there's so much to be spoken about these great personalities, but we'll keep it short. Nagyon sokat lehetne beszélni ezekről a csodálatos személyiségekről, de röviden beszélünk róluk. The Samadhi of Swarup Damodar Goswami is just in the house in which myself and Niranjan Maharaj are living. A Swarup Damodar Goswaminak a szamádhia annak a háznak a bejáratánál van, ahol én és Niranjan Maharaj lakunk. So after class, for those devotees who wait with their breakfast, then there'll be a procession and Pushpanjali to Swarup Damodar Goswami. Lecke után azok a bakták, akik szeretnének és várnak egy kicsit a reggelivel, akkor jöhetnek és virágszínót tudnak ajánlani neki. And Shivananda Sen, of course, is another very intimate associate of Chaitanya Mahaprabhu. Śivarāma szintén egy nagyon bensőséges társ az Sri Chaitanya Mahaprabhunak. And one of the notable services that he did for Lord Chaitanya És az egyik nagyon fontos szolgálat, amit tett az Úr Chaitanyának, was that he organized the travels of all of the Bengali devotees to Rath Yatra on a yearly basis. Ő szervezte a bengáli baktáknak az éves zarándoklatát a Ratha Yatra fesztiválra. Anyway, I'm sure Madhvananda Prabhu can speak a lot about all of the visits of the Vaishnavas to Jagannath Puri. Biztos vagyok benne, hogy Madhvananda Prabhu nagyon sokat tudna mesélni a baktáknak a látogatásáról Jagannath Puriban. So, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur wrote that the remembrance of great devotees that we see in our Vaishnav calendar, Panjika. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt írta, hogyha emlékezünk azokra a baktákra, akik benne vannak a Vaishnava kalendáriumban. That this is actually a regulative principle of devotional service. Ez igazából az odadó szolgálatnak az egyik szabályozó elve. Devotees must take that seriously, not just more as a jai after Mangalarti. És ezt a baktáknak komolyan kell venniük, nem csak egy jait mondunk a Mangalarati után. But take the opportunity to look up those persons within Srila Prabhupada's books or elsewhere. Vegyük azt a fáradtságot, hogy utána nézzünk mindezeknek a személyeknek Srila Prabhupád könyveiben. And spend a little time even in remembering them.
és töltsünk vele egy kis időt, hogy emlékezzünk rájuk. Whenever some tragedy takes place in the world and people die, nagyon sok tragédia történik a világban, emberek meghalnak. Often the country, or at least the immediate locale where that took place, ahogy ez történik az országban, vagy ahol éppen vannak, then they hold a minute silence. Akkor egy percig akkor elhallgatnak, csöndben vannak. Remembrance, respect. Hogy emlékezés, tisztelet. So we can devote more than a minute to our exalted predecessors. És mi több mint egy percet eltölthetünk azzal, hogy emlékezünk az elődeinkre. Okay, now let me get to the substance here. Kezdjük el a mai témánkat. Substance of our class. A leckénknek a témáját. But before doing that, let me just offer my respects. Mielőtt elkezdjük, ajánljunk tiszteletünket. Namam Vishnupadaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pasyatsadesha Tarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare. Okay. I don't need anything. It's crossed my mind to again begin another series of lectures. Átfutott az elmémben, hogy megint elkezdjünk egy lecke sorozatot. And this would be the beginning of Bhakti Rasamrita Sindhu. Ez lenne a kezdete a Bhakti Rasamrita Sindhunak. And this is the first of two classes, which is on Shuddha Bhakti or pure devotional service. És ez lenne az első leckéje annak a két leckének, ami a Shuddha Bhaktiról, a tisztoldadó szolgálatról szól. But I haven't committed myself yet. De nem köteleztem el még magam. We have quite a few transcribed series of lectures. Van egy pár leírt lecke sorozatunk, that we've collected over the years. Amit összegyűjtöttünk az évek alatt. Śivarāma, Lord Chaitanya's travels, and Sikshastakam. Śivarāma, az Úr Chaitanya utazásai, Sikshastakam. Currently, that Sikshastakam is being worked into a book. És mostanában a Sikshastakát akkor egy könyvé formáljuk. Not by me. Nem én csinálom. It'll be a effort to take the spoken word into the written word. És arról szól az erőfeszítés, hogy a beszédet akkor írott könyvé formáljuk. You can notice that I speak a lot different than I write. Észrevettétek, hogy másképp beszélek, mint ahogy írok. So when you write and you review everything that you see and you go over it that you've written down, so it's a quite well prepared material. Amikor ír valaki valamit, akkor újra és újra átnézi, és akkor át van fogalmazva, és nagyon elő van készítve. And then on top of that, it gets edited and proofread and gone over anywhere up to 20-30 times. És akkor editálva volt, meg volt szerkesztve, és akkor egy nagyon sokszor akkor át van nézve az egész. And still there are mistakes. És még mindig vannak benne hibák.
It's inevitable. Elkerülhetetlen. That's why even Srila Prabhupada's books, that as much as perfect actually, or expert as is the BBT presentations, Még Srila Prabhupád könyveinél is bármennyire akkor nagyon jól csinálták a BBT-nél, but even after multiple editing and proofreading, still there's something, some mistake crops up. És elég sok szerkesztés és editálás után még mindig vannak benne hibák. So, if such well-prepared material has mistakes, then you can expect that when I'm just sort of talking, referring to these notes, that there's going to be mistakes. Hogyha ilyen nagyon jól előkészített anyagoknál is előfordulnak hibák, akkor mit várhatunk attól, ami nincs ennyire előkészítve? In fact, Srila Prabhupada, in his introduction to the Bhagavatam, he cites the Bhagavatam verse, Tadvaga Visargo Jana Pabla Vishlaba Yasmin Pratishlokam Abhaddhavati Api. So he says, even if there's some mistakes in this transcendental literature, that still it's appreciated by honest people. Srila Prabhupád írja a Srimad Bhagavatam bevezetésében, idézi ezt a verset, Tadvaga Visargo, hogy még mindig lehetnek hibák a prezentációban, de az igazán őszinte emberek elfogadják és értékelik. That's actually more of a sentiment. Narada Muni spoke that verse. Ez igazából egy érzem, ezt Nárada Muni mondja. Because neither anything Narada Muni says or anything that Srila Vyasadeva says has any mistakes. De amit Nárada Muni mond, vagy Vyasadeva mond, azokban nincs semmi hiba. So that's one of the symptoms of transcendentalists, is that they're beyond making mistakes. They don't make mistakes. De a transzcendentalistáknak ez a jellemzője, hogy ők túl vannak a hibák elkövetésén. Still, that verse is there. Még mindig ott van ez a vers. You have also great acharyas like Jiva Goswami of all people. És még vannak nagy ácsárják, Jiva Goswami és mások is. Who in the introduction book will say, well, if I've made some mistakes, then I request the readers to forgive me and to make corrections. És Jiva Goswami azt írja a bevezetésben, hogy ha vannak benne hibák, akkor kérem az idősebb vaisnavákat, hogy akkor bocsássák meg és javítsák ki. So, who's going to correct Jiva Goswami? Ki fogja kijavítani Jiva Goswamit? But still, Vaishnavas give leeway for such errors to enter into their talks or their writing, what to speak of talks. Még nagy vaisnavák is kifejezik ezt, hogy amikor elkezdik az írásaikat, vagy elkezdik a mondani valójukat. So it's conceivable that we'll start another series, lecture series. Tehát, hogy itt elkezdünk egy új lecke sorozatot, ez próbáljuk feldolgozni. And I had really two in mind. One is Bhakti Rasamrita Sindhu. És ez lenne a Bhakti Rasamrita Sindhu. Nectar of Devotion. Az odadás nektárja. Who's read Nectar of Devotion? Ki olvasta az odadás nektárját? A good number of devotees. And Elég sokan. who's seen that book, Waves of Devotion by Danudar Swami? Ki látta a Waves of Devotion Danudar? Not so many, but nem sokan. it's a very, very excellent book for understanding actually how Nectar of Devotion and Bhakti Rasamrita Sindhu
flow. És ez egy nagyon jó könyv arra, hogy valaki megértse, hogy a Bhakti Rasamrita Sindhu, az odadás nektárja hogyan bontakozik ki. I use it all the time. Én mindig használom. And there's also Vishwanath Chakravarti Thakur's summary presentation of Bhakti Rasamrita Sindhu, which is called Bhakti Rasamrita Sindhu Bindu. És ott van Vishwanath Chakravarti Thakurnak a Bhakti Rasamrita Sindhu Binduja, ami egy összefoglaló tanulmány a Bhakti Rasamrita Sindhuhoz. But in any case, there's no obstruction to studying pure devotional service. De ez nem jelent egy akadályt számunkra, hogy tanulmányozzuk a tisztoldadó szolgálatot. And originally I wasn't going to put this on. These are just my notes. Ezt eredetileg csak jegyzetekként állítottam össze. And I took them out of the 4th volume of Vilap Kusumanjali commentary. Ezt a Vilap Kusumanjali 4. kötetének a magyarázataiból vettem. And I just cut it up and turned it into notes. És ezt csak kivettem onnan, és jegyzetek kialakítottam. Because this morning as I was going over it, mert ezen a reggel átmentem rajtuk. I'm not as prepared as I was the last time when I got sick. Nem vagyok annyira felkészülve, mielőtt megbetegedtem volna. But it's extremely technical. Ez nagyon technikai. And it would have been good if actually we had some tables in this as well. Jó lenne, hogyha lennének táblázatok. But if you really want to understand this aside from just listening, then you need to take notes. Hogy jobb, hogyha csináltok jegyzeteket, ahelyett, hogy csak hallgatnátok, hogy igazából meg akarjátok érteni. This is not like just it's an analysis of a verse, really. Ez egy versnek az analízise. And more like actually analysis of the words of a verse. És igazából egy vers szavainak az elemzése. In fact, today's talk is just the analysis of a word. Igazából a mai alkalommal csak egy szónak a analízise fog történni. And not even a word, but actually a root of a word. És igazából nem is egy szó, hanem a gyöke egy szónak, az lesz elemezve. I am not the originator of this analysis. Nem én vagyok az eredet ennek a elemzésnek. The overall picture is given by Rupa Goswami. Az egész képet Rupa Goswami adja. But the commentaries by Vishwanath Chakravarti Thakur and Jiva Goswami are where this detailed analysis comes from. És Vishwanath Chakravarti Thakur és Jiva Goswami adják ezt a részletesebb elemzést. So we're starting off with what is pure devotional service, and the reason for that is because it's the foundation and it's the medium with which we want to go back to Godhead. Igazából arról szól, hogy mi az tisztoldadó szolgálat, és ez igazából az alapköve annak, hogy hogyan megyünk vissza Istenhez. So we often talk about bhakti yoga. Gyakran beszélünk a bhakti jogáról. Bhakti yoga is a very general expression. Bhakti yoga egy nagyon általános kifejezés. Many types of bhakti yoga. Van sokfajta bhakti yoga. As we will see. But there's only one type of bhakti yoga that gets you where you want to go. De igazából ezek közül csak egyetlen egy bhakti yoga van, ami elvisz oda, hova akarunk menni. So what is this pure devotion that we often talk about?
Mi ez a tisztaodadó szolgálat, amiről gyakran beszélünk? Obviously, if we talk about it, we should know what it is. Hogyha beszélünk róla, akkor jó lenne tudni, hogy mi az igazából. And that's what Bhakti Rasamrita Sindhu is all about. What is pure devotional service? És igazából erről szól az egész Bhakti Rasamrita Sindhu, hogy mi a tisztaodadó szolgálat. If you want to anything that you want to use, any implement, you have to know the handbook, the way in which it's meant to be used. Hogyha tudni akarjuk, hogy mi az a tisztaodadó szolgálat, és akarjuk alkalmazni ezt, akkor ezt nagyon jól kell értenünk. So, Rupa Goswami gives us a basic definition right in the very beginning of the book. Rupa Goswami ad egy nagyon alapvető meghatározást a könyvének az elején. Oh, good. The sun is moving over. Mozdul a nap. What are we talking about? Bhakti Rasamrita Sindhu. What is Bhakti? Mi a Bhakti? A Bhakti Rasamrita Sindhu az a címe. What are we talking about when we talk about Bhakti Yoga? Miről beszélünk, amikor a Bhakti Jogáról beszélünk? Are we really very clear about what Bhakti Yoga is? Elég tisztán értjük, hogy mi a Bhakti Yoga? So we're given a very clear definition so that we use that as a compass as to where we're going. Tehát, hogy ad egy nagyon tiszta meghatározást, amit tudunk használni, mint egy iránytű, hogy vezessen bennünket. And let's see if how many devotees also know what the definition of pure devotional service is. Nézzük meg, hogy hány bakta ismeri ezt a verset, ami meghatározza, mi a tisztaodadó szolgálat. He uses different terms. Különböző meghatározásokat ad. Śivarāma, Uttama-bhakti. Generally, these two. Általában ezt a kettőt adja, Śivarāma vagy Uttama-bhakti. So Śivarāma is that pure, it's that term, pure devotion. Śivarāma azt jelenti, hogy tisztaodadó szolgálat. Which gives us a perspective, and the other one is Uttama-bhakti, which means the topmost bhakti. Ami ad nekünk egy szemléletet, és Uttama-bhakti azt jelenti, hogy a legmagasabb rendű bhakti. So Krishna concludes the sixth chapter of Bhagavad Gita, and he says, what does he say? How does it start? Yogināmapi sarvesham. Yogināmapi sarvesham madgaten antaratmana shradavan bhajate jovam sama yukta tamo. There's that word yukta uttama. Yukta tamo mataha. So that all different types of yoga, bhakti, or those who are engaged, Shadavan Bhajate, worshipping me with faith. Tehát a 6. fejezet végén Krishna adja ezt a meghatározást, Yogināmapi sarvesham, amiben mondja, hogy Yuktatama, tehát hogy ez a legmagasabb rendű odadó szolgálat, vagy a jogák közül ez a legmagasabb rendű. So we see that amongst yoga systems there is a gradation. A joga rendszerek között van egy fokozatos rendszer. The topmost being Bhakti Yoga. És ezek közül a legmagasabb rendű a Bhakti Yoga. And then in Bhakti Yoga we also have a Uttama-bhakti, we have a topmost yoga. És a Bhakti Jogán belül van nekünk az Uttama-bhakti, ami a legmagasabb rendű bhakti. So that means that there are certain implications of the usage of words. Ez igazából van különböző használati módjai vannak a szavak alkalmazásának. Obviously, in any language, you use words according to a message that you want to convey. Igazából minden nyelvben úgy használja az ember a szavakat, hogy át tudja adni az üzenetet, amit akar.
although sometimes slang or different colloquialisms make people or create such terms that can be confusing. Tehát, hogy a slang által, vagy tájszólások által vannak olyan kifejezések, amik zavart tudnak okozni. Yes. Just like I can say, it must be nice and cool over there with the fans. Például mondhatnám azt, hogy nagyon jó, hűvös van ott a ventilátor mellett. So I'm using the word cool in its proper meaning. És amikor ezt a hűsítő szavat használom, akkor van egy megfelelő jelentése. But then, something interesting happens to somebody and they say, wow, that's really cool. De hogyha valakivel valami nagyon érdekes történik, arra is azt mondják, hogy ez nagyon cool volt. So what does that mean? Something happened to somebody and the temperature went down. Hogy valami történt valakivel, és akkor lecsökkent a hőmérséklet? No, it's a completely sort of other made-up usage of the word. És ez igazából egy teljesen más célra van használva ugyanaz a szó. This will be an issue that comes up in Prabhupada's books later on as the centuries go by, because the usage of words will change. És ez igazából Srila Prabhupád könyvével kapcsolatban is feljön, mert ahogy megy az idő előre, akkor változik a nyelv, és másképp használják a szavakat. Now, if anyone's seen Old English, valaki látott már angolt? Chaucer English, Canterbury Tales. Ez egy nagyon régi fajta angol. You don't know Chaucer? Hare Krishna, what can be said? But he's a writer, and I don't remember, 8th century, something. You can't understand it. It's English, but you can't understand it. Tehát, hogy egy olyan angol szerző, aki a 8. században alkotott, és csak nem lehet érteni, hogy mit mondott. Words are spelt so different and have such different usage. A szavakat nagyon másképp ejtették ki, másképp használták. Even we see that from Srila Prabhupada's time, certain words that were used in Victorian India or Victorian English are not used anymore. És vannak olyan szavak, amik a viktoriánus időkben használtak az angol nyelvben, amit már azóta nem használnak. Rascal. Gazember. I don't know how many people understand, and then devotees use that when they say to someone, "Oh, he's a rascal." Don't know. Is that a compliment or is he criticizing them? És igazából, amikor használják a bakták ezt a rascal szót, a gazember szót, akkor valamikor már nem értik az emberek, hogy mit jelent, hogy ez most egy szidás volt, vagy valami más. In Hungarian, it's still relevant, gazember, and then it's... Magyarban, amikor ezt a szót használjuk, ez még mindig jelentőségteljes. Anyhow, but Sanskrit never changes. De a szanszkrit soha nem változik. And what it means, it says what it means. És igazából azt mondja, amit jelent. And the meaning of words does not change. És a szavak jelentése nem változik. So we have here Shuddha and Uttam, the very specific words. És ez a Shuddha és Uttama szavak, ezek nagyon, nagyon jelentőségteljesek. So they have consequences. És ezeknek vannak következményei. So if you say that something is Shuddha-bhakti, pure bhakti, then the natural question is, well, is there impure bhakti? És hogyha azt mondjuk, hogy van egy olyan dolog, hogy Shuddha-bhakti, tiszta odadás, akkor kell, hogy legyen egy olyan, ami nem tiszta. And then when you say Uttama-bhakti, that's in one sense even more specific. És amikor azt mondjuk, hogy Uttama-bhakti, az még jobban meg van határozva.
Because Shuddha Bhakti implies that there's Vishuddha Bhakti. Or no, Ashuddha Bhakti. Where's the Sanskrit people? We're not here yet. Anyway, that if there's pure, there's also impure. Hogyha van tiszta, akkor kell, hogy legyen nem tiszta, ashuddha. And then, ugye, Ashuddha. And Uttam means that there's the highest. Uttama azt jelenti, hogy ez a legmagasabb. Which means that there's also lower types of bhakti. És amit azt jelenti, hogy kell, hogy legyen alacsonyabb rendű odadás is. So devotional service is practiced in the modes of passion and ignorance. Az odadó szolgálatot lehet gyakorolni a szenvedés és a tudatlanság kötörében is. Generally, pure devotional service is practiced in the mode of goodness. Általában a tiszta odadó szolgálatot a jóság kötörében gyakorolják. And I haven't even gotten into here what stages of sadhana these correspond to, or it corresponds to. Most nem fogok beszélni arról, hogy milyen fajta szadanával van ez összhangban. At least in real detail, we just mention it. De nem fogok belemenni a részleteibe, maximum megemlítem. But when devotional service is practiced in a mode of ignorance or passion, or its motive is mixed with ignorance and passion, then you get different types of bhakti. Hogy amikor valaki a szenvedélyben vagy a tudatlanságban gyakorolja az odadó szolgálatot, vagy a motivációja keveredik a szenvedélye és a tudatlansággal, akkor másfajta odadó szolgálatot kapunk. Or the purpose of devotional service is to attain some mystic perfection, or to become liberated, or to achieve some kind of material benefit. Vagy hogyha az a szándék mögötte, hogy valaki misztikus képességekre legyen szert, vagy felszabaduljon, vagy valamilyen anyagi fajta eredményt érjen el általa. I'm trying to remember a verse, Bhagavatam verse. Próbálok emlékezni egy vers. When someone wants to, when someone engages in devotional service but maintains material attachment, then I fulfill his desire, but in a way that he will not want to desire it again. Satyam dishatartitam. Satyam disham atmanam atmanoniram. Yes, thank you. First word, Satyam disham atmanam atmanoridam. So that's the translation. Ez a fordítás ennek a versnek, amikor valaki igazából akar valamit, és úgy teljesítem a vágyát, hogy ne akarja megint. Actually, the best way to fulfill any non-transcendental purpose is through bhakti yoga. Igazából, hogyha valaki bármilyen nem transzcendentális célt akar megvalósítani, a legjobb módja a bhakti jogán keresztül. It's faster. Gyorsabb. And this verse talks about the result is once you get the result, you won't want any more. És igazából, amikor megkapod az eredményt, akkor nem fogod újra akarni azt. Every yoga system has to be connected to some form of bhakti yoga. Bármilyen jogarendszernek kell, hogy legyen valamilyen kapcsolata, valami fajta bhakti jogával. No yogi will attain perfection in whatever type of yoga he practices without also practicing some element of bhakti. Semmifajta jogi nem fogja elérni azt a tökéletességet, amire vágyakozik, hogyha a gyakorlatában nincs valami fajta bhakti benne. It's the bhakti within every yoga system that gives the result. Az a bhakti, ami benne van minden joga rendszerben, az adja meg neki az eredményt. If there's
no devotion, then nothing happens. Hogyha nincs benne odaadás, akkor nem fog semmi történni. So that's something to keep in mind when talking to other people of other yoga convictions or practices. Ezt jó észbe tart, amikor másfajta joga gyakorlókkal beszélünk, akik más folyamatot követnek. So in the third canto, Kapila Dev talks about different types of bhakti. A harmadik énekben az Úr Kapila Dev beszél a különböző fajta odaadásokról. And here, yeah, bhakti yoga. What happened? No, where are you going? Just verse 3. I'll go up to number 3. No, little down. Go on. That's it. Bhakti yoga. No, why does it flip over there? You're in split view, and therefore you have to come back. I think you need to change your view. You need to go into draft view instead of print layout. Yeah, that's it. But just one little further up. Sorry. No, you went down. Something is... Rosszul van beállítva. Valaki jöjjön le. Mukunda, tudnál segíteni? So we had the verse over there, minus the first line. Valaki jön le? Okay. Keep going up. No, this is not... No. Just... Állíts be gyorsan. Hare Krishna, Hare Hogy lejjebb Krishna, kéne menni, Krishna, ahol vannak Hare a Ram, kapiladéknek, valahogy nem úgy vált, tehát hogy ha mész lejjebb, akkor... Ti biztos, nem, hogy print view-ba vagy split screen now. Okay, that's what I want to see, Bhakti Yogi. Up. Back. What? Okay, that's it. Okay. Jó, okay. Yo? Okay. So, Bhakti Yoga Bahuvidho, Marga Bhamini Bhavyati, Subhava Guna Margena, Pumsam Bhavo Vibhiyati. O noble lady, Bhamini, there are multifarious paths of devotional service in terms of the different qualities of the executor. Qualities meaning ultimately the modes of material nature. And if you read the purport to this, then Prabhupada says that the modes of material nature, they combine together. So we know that there are 3 modes of nature. So, but you can combine those 3 modes into 9. 3 times 3 is 9. So you can have like goodness mixed with passion, and goodness mixed with ignorance, and then just goodness, and then you can have passion mixed with ignorance, and passion mixed with goodness, and just passion, and so on and so on. That's 9. Now you can also then multiply 9 by 9, and that becomes 81. So you studied this in high school. It's called permutations and combination. So how many times can you mix something? Rasamai, you studied it? Yeah. So it's very interesting. And then 9 times 9 is 81. 81 times 81 is 6,000 something, 6,500 something. And then mix it. So of course
differentiation. Oh, bocsánat. So, yeah. Ó, nemes hölgy Bámini, számtalan fajta odadó szolgálat van, a végrehajtók különböző jellemzői és a kötőerők szerint. Itt Srila Prabhupád a vers magyarázatában elmondja, hogy az anyagilag motivált odadó szolgálat, amit a három kötőerőnek a kombináció okoznak, akkor hogyha 3x3-at veszük, akkor az 9 jön, a három kötőerő különbözőképpen tud kombinálódni egymással, és amikor a 9-et megszorozunk 9-el, akkor 81 jön ki, és igazából nagyon sokfajta beosztása létezik ezáltal az odadó szolgálatnak, amikor a kötőerők kombinálódnak. And then things can come very close to pure devotion. For instance, goodness can mix with passion. Tehát, hogy nagyon közel tudnak jönni a dolgok a jóság köteléhez, amikor mondjuk a jóság köteléje keveredik a szenvedéllyel. And now the next combination can be with goodness, so it's goodness mixed with goodness and passion. A következő, még közelebbi kombináció, amikor a jóság keveredik jósággal, és az pedig keveredik valamennyi szenvedéllyel. And in the next combination, it can be goodness mixed with goodness and passion. És a következő, még közelebbi kombináció, amikor a jóság jósággal keveredik, és megint jósággal, és akkor utána a szenvedéllyel. So the point is, the fruitive motivation becomes smaller and smaller and smaller, but yet it's still there. A gyümölcsöző motiváció egyre kisebb és kisebb lesz, de még mindig ott van. So, but a pure devotional service, although there may be many other types of bhakti, there's only one. De a tiszta odadó szolgálat az egyetlen egy van, ha bár a kevert odadó szolgálatnak nagyon sok fajtája van. So either it's pure or not pure. Vagy tiszta, vagy nem. Being not pure, there's many, but if pure, you can only have one. A nem tisztából nagyon sok fajta van, de a tisztából csak egyetlen egy fajta. So pure means 100%. A tiszta az azt jelenti, hogy 100%-ban. So there's only 100%. There's no, but of something that's not pure, you can have 99, 98, 97, 96, etc., etc. Tehát, hogy a tisztából az csak a 100%, de a nem tisztából az lehet 99%, 98, 97, 96 és így tovább. Okay, now we're going to this next verse. Akkor megyünk a következő vershez. There we go. And let's see the word, that's it, a little more. Okay, down, down, down. No, down. That's down. Okay. Now we got the word for word. Okay, we're going to chant this verse. Who knows this verse? Ki ismeri ezt a verset? Oh, look, we got a lot of devotees, Congratulations. Gratulálok mindenkinek. So, yes, if we're going to practice something, you better know what it is. Hogyha gyakorolunk valamit, akkor jó tudni, hogy mit gyakorolunk. This sort of makes sense. Annak van értelme. Someone asks you, well, okay, tell me what's bhakti. Hogyha valaki megkérdezi tőlünk, mi a bhakti, so if they want an exact answer, akkor ők akarnak egy pontos választ. then we should be able to give this answer. És akkor nekünk tudnunk kell adni ezt a választ. So let's chant it together. Mondjuk együtt. Anyābhilāsita shunya. No, that's not how we chant. I chant first, then you chant. Anyābhilāsita shunyam. Anyābhilāsita shunyam. Jnana karma danavritam. Jnana karma danavritam. Anukulyena krishnanu. Anukulyena krishnanu. Shilanam bhakti ruttama. Shilanam bhakti ruttama. Anyābhilāsita shunyam. Anyābhilāsita shunyam. Jnana karma danavritam. Jnana karma danavritam. Anukulyena krishnanu. Anukulyena krishnanu. Shilanam bhakti ruttama. Shilanam bhakti ruttama. Now here's the word for word. And they could be memorized also.
Itt van a szavankénti fordítás, és ezt is meg lehet tanulni. It's one of those very important verses. Ez az egyik nagyon fontos vers. We have verses like Dehi Nosmin Jatha Dehi that we use for preaching. Vannak fontos versek, amit prédikálásra használunk, Dehi Nosmin Jatha Dehi. And these are verses that we use in the practice of Śivarāma-bhakti. És ezt a verset például használjuk arra, hogy gyakoroljuk az odaadó szolgálatot, Śivarāma-bhaktit. More generally, it will be cited for devotees in classes like this. És igazából ezt inkább a bakták számára idézzük leckéken, mint amilyen ez is. It's not so much a preaching verse. Nem egy prédikáló vers. Preaching verses, mostly Bhagavad Gita is for preaching. A prédikáló versek főleg a Bhagavad Gítából vannak. So, but the translation. És a fordítás. And you have the Hungarian translation too? Or is that complicated? No, don't move. They'll have to follow the English. Now let's read it together. First class devotional service means a devotee's heart is free of the following material desires, knowledge obtained by monistic philosophy, and desires for mystic perfection. Moreover, with body, mind, and words saturated by spiritual sentiments, one must constantly cultivate favorable activities exclusively for Krishna's pleasure in ways that he desires. Very, very specific. Nagyon-nagyon meghatározott. Every word is this is eternal knowledge. Ez igazából örök tudás. You'll find this verse quoted in Chaitanya Charitamrita before Rupa Goswami ever wrote it. Találsz verseket a Chaitanya Charitamritában, mielőtt Rupa Goswami megírta volna őket. So this verse you will find. Ezt a verset is fogod ott találni. So it just as Bhakti Yoga and pure devotional service is eternal, it's a function of Krishna's Shuddha Sattva potency. Ugyanúgy, hogy a odadó szolgálat az örök, a Krishna Shuddha Sattva potenciájának a megnyilvánulása. Similarly, the definition is also eternal. Ugyanúgy a meghatározása az is örök. There's not a different definition in some other age. Nincs egy másik meghatározás egy másik korban. There's only one form of devotion. Csak egyetlen egy formája van az odadó szolgálatnak. Because this is the devotion that is practiced in the spiritual world. Mert ez a fajta odadó szolgálat, amit a lelki világban gyakorolnak. This is the only relationship Krishna is really willing to reciprocate with. És ez az egyetlen fajta odadó szolgálat, amivel Krishna akar viszonozni. From his heart. A szívéből. Jayajtamam prapadyanti. Okay, Krishna will reciprocate with everyone out of duty. Jayajtamam prapadyanti, tehát hogy Krishna olyan mértékben viszonoz a baktákkal, amilyen mértékben szolgálják őt a kötelességből. But when it comes to loving exchanges with Krishna, there's only one type of exchange exists, and that's the exchange of bhakti. De amikor a szeretetteli viszonzásról van szó, akkor csak az egyetlen egy fajta bhakti létezik. So I am sort of conscious of time. Tudatos vagyok az időről. And I want to go on, although there's a lot to be said just about how these verses are composed, their meaning, and their relationship to Krishna's eternal potencies. Tehát, hogy van nagyon sok részlet abban, hogy ezek hogyan kapcsolódnak Krishna örök potenciájához, hogyan bontakoznak ki, milyen részleteik vannak.
So we have great faith in our acharyas. Nagyon nagy hitünk van a mi ácsárjáinkban. When Rupa Goswami says something for us, that's Shastra. Amikor Rupa Goswami mond nekünk valamit, akkor az Shastra. And in one sense you can say it's more than Shastra. És egy szempontból mondhatjuk azt is, hogy több, mint a Shastra. Because Rupa Goswami says things that Shastra doesn't say. Mert Rupa Goswami mond olyan dolgokat, amit a Shastra nem mond. So, you know that story of how one Vaishnav came and critiqued a composition of Rupa Goswami. Ismeritek azt a történetet, amikor jött egy Vaishnava, és akkor megfogalmazott egy kritikát Rupa Goswami írásával kapcsolatban. And it may be this verse, I can't remember. Lehet, hogy ez volt a vers, de nem vagyok biztos benne. And Jiva Goswami was there. És Jiva Goswami ott volt. So Jiva Goswami couldn't tolerate that someone is going to correct what Rupa Goswami writes. És nem tudta tolerálni azt, hogy valaki ki akarja javítani azt, amit Rupa Goswami írt. Hozd ide nekem ott a táblát, hogy Krisnára Nitya Sévát. So he corrected that Brahman. És Jiva Goswami kijavította azt a brahmanát. And he pointed out that it was a faultless, that the composition was faultless. And then the Brahman apologized. És Jiva Goswami akkor bebizonyította, hogy az írása a Rupa Goswaminak az hibátlan, és a brahmana a bocsánatot kért. So this infallibility of acharyas and of acharyas' writings has real consequences. És amikor úgy gondolkodunk, hogy az ácsárjaink szavai az teljesen tökéletesek, akkor annak van egy következménye. And one is that every single word, every single letter is perfect and has significance. És ez azt jelenti, hogy minden egyes szónak, minden egyes betűnek van egy nagyon fontos jelentőség, és az a helyén van. And that's why you'll see we have this very exacting analysis of this verse. És ezért fogjátok látni, hogy van egy nagyon pontos analízise ennek a versnek. Because it's perfect, so therefore you can study every single word and it will enlighten you as to what really pure bhakti is about. És tanulmányozhatunk minden egyes szavat külön-külön, és akkor igazából fel fog világosítani bennünket arról, hogy mi a tisztaadó szolgálat. Just take a little Nitya Seva break. Csak vegyünk egy kis Nitya Seva szünetet. You know, usually beginning of classes, I also mention about Nitya Sevas. Általában a leckék elején szoktam beszélni a Nitya Seváról. But one I wanted to mention now is when I went there, offer respects to the deities, is today's sponsorship. Az egyik, ami a mai bakták, akik igazából a mai imádatot szponzorálják. And of course, you know, Nitya Seva means that you sponsor one day of Radhesham and Gornitai in Budapest, their worship. És igazából Nitya Seva azt jelenti, hogy ez támogatja mind Radheshamnak és mind Gornitájnak az egynapi imádatát. We're always looking for sponsors. És akkor mi keresünk szponzorokat. So here today's sponsor was Govinda Charan and Rasika Shiromani. A mai napot Govinda Charan és Rasika Shiromani támogatták. And the interesting thing about them is that they offered this Nitya Seva without ever having come to New Rajadam or seeing the deities. És ezt a Nitya You Sevát know them?
úgy ajánlották, hogy igazából soha nem voltak új Vrajadánban, és nem látták szemtől szembe I mean, they Rádésámot. saw Radhishamon by pictures. Képeket láttak róluk. So that was quite extraordinary. They're also the ones who really organize Indra Maharaj's Sadhu Sangha Festival. És ők azok, akik igazából szervezik Indra Maharaj Sadhu Sangha fesztiválját. Okay, so thank you very much to them. Nagyon köszönjük szépen nekik. I had mentioned that this analysis is really presented by Jiva Goswami and Chakravarti Thakur. Említettem azt, hogy ezt Jiva Goswami és Chakravarti Thakur szerkesztette. In anything there are what's called Swarup Lakshan and Tatashta Lakshan. Mindennek van Swarup Lakshanna és Tatastha Lakshanya. Chaitanya Mahaprabhu talks about this several places in Chaitanya Charitamrita. Sri Chaitanya Mahaprabhu erről több helyen beszél a Chaitanya Charitamritában. And you'll find this is a very common instrument used for analyzing something. És igazából ez egy nagyon általánosan használt eszköz, amikor valaki elemezni akar valamit. So, for instance, if I say that vanilla ice cream is white. Amikor azt mondom, hogy a vanília jégkrém az fehér, then the Swarup Lakshan or the main characteristic is that the is ice cream and vanilla. és a fő jellemzője, hogy ez egy jégkrém és vanília. And that it's white, that's secondary, it's a detail. És hogy fehér, az egy másodlagos dolog, az részlet. You can put some coloring into vanilla ice cream and it can be pink. És hogyha teszel bele egy kis színt, akkor lehet rózsaszín is. But even if it's pink, it still has vanilla flavor, and obviously it must be cold. But the vanilla is the main point. És még hogyha rózsaszínű is lesz, akkor még mindig vanília ízű lesz, és a vanília íz lesz a fő pont, az lesz a fő jellemzője. So something is the defining factor, and the other is the second variable factor. És az egyik, ami meghatározza azt a dolgot, és a másik, ami ad hozzá egy kis változatosságot. Swarup Lakshana and Tatashta Lakshana. Lakshana means characteristic. A Swarup és Tatashta Lakshana, a Lakshana az azt jelenti, hogy jellemző. And Swarup means the intrinsic characteristic. A Swarup az azt jelenti, hogy az elválaszthatatlan tulajdonság. And Tatashta, like Tatashta Shakti, it means marginal. És a Tatashta az azt jelenti, hogy határ. Okay, so what's the inherent characteristics here? Mit az elsődleges, elválaszthatatlan természete? Anukulyena Krishnānuṣīlanam Bhaktir Uttama. This says Anukul. Anukulyena means favorable. Krishna Anuṣīlanam, for Krishna's pleasure. Bhaktir Uttama. Uttam Bhakti it is these things. Anukulyena az azt jelenti, hogy kedvező módon Krishna Anuṣīlana, hogy akkor Krishna örömére, és a Bhaktir Uttama az azt jelenti, hogy akkor a legmagasabb rendű. And the beginning lines, Anyabhilashita Shunyam, Gyana Karmya Navritam, this is the marginal characteristic. És ez az Anyabhilashita Shunyam, Gyana Karmada Anavritam, ez a másodlagos jellemző. Why? Miért? Because this says what it is not. It doesn't say what it is, it says what it's not. Azért, mert ez azt mondja, hogy mi nem a tiszta adódó szolgált, nem azt mondja, hogy mi az. So just like you have the philosophy of neti, it's not this, it's not that. Van ez a filozófia néti, hogy nem ez, nem az. So that's the philosophy for people who don't know what the absolute truth is.
És ez a filozófiája azoknak az embereknek, akik nem tudják, hogy mi az abszolút igazság. Well, tell me what's the Swarup Lakshana. Well, it's not this and it's not that. You're not telling me what it is, you're just telling me what it isn't. Mondd meg nekem azt, hogy mi az elsődleges jellemzője, mert mindig csak azt mondod, hogy mi nem az. So, neti means it is just tatashta. It's what it isn't. So you can say so many things. You can say that the absolute truth is not a spider crawling up the wall, but that's not telling me what it is. And there's unlimited things that it's not. Tehát, hogy rengeteg dolgot lehet beszélni arról, hogy mi nem az az abszolút igazság, nem az, ami egy pók mászik a falon. Tehát, hogy annyit mindent lehet mondani, de mondd meg, hogy mi az. But Krishnastu Bhagavan Swayam, but the absolute truth is Krishna. De az abszolút igazság az Krishnastu Bhagavan Swayam, Krishna. So, just like we're singing in the morning, Angani, Asashakalat, excuse me, what's the first verse that starts with? Venu Kondantam Aravinda Dalaya Takshamba. So here is a flute playing cowherd boy and so on. This is what the absolute truth is. Tehát amit reggel éneklünk, Vénunk Kondantam Aravinda Dalaya Taksham, hogy meghatározza az a személy, aki fuvolán játszik, és akkor ő az abszolút igazság. Okay, here's a question. Is the flute, is Krishna's playing the flute, is that Swarup Lakshan or Tatastha Lakshan? Az, hogy Krishna fuvolán játszik, az Swarup Lakshan vagy Tatastha Lakshan? Who says it's Tatastha Lakshan? Ki mondja azt, hogy Tatastha Lakshan? That it's marginal characteristic. Maybe Krishna plays the flute, maybe he doesn't. Lehet, hogy Krishna játszik fuvolán, lehet, hogy nem. Who says it's a Swarup Lakshan? Ki mondja, hogy a Swarup Lakshan? Okay, why is it Swarup Lakshan? És miért Swarup Lakshan? No. Why is it Swarup Lakshan? Ez miért Swarup Lakshan? Go ahead. No, that's what he was going to say. Because it's only the Krishna who plays this flute who is Swayam Bhagavan. When he's not playing the flute, then actually all aspects of Supreme Personality of Godhead are not manifest. Mert Krishna, ő játszik fuvolán, és ő ezért Swayam Bhagavan, és mindenki más, aki nem játsz, ő nem rendelkezik az összes jellemzővel a Swayam Bhagavannak. That's my proposal, but it's something that, we could discuss, and maybe others can bring up other arguments. Ez az én javaslatom, de lehet, hogy másoknak vannak más hozzászólásuk. So, the important thing is what is bhakti, not what it isn't. És a fontos dolog az, hogy mi a bhakti, és nem az, hogy mi nem. Yes, it can not be so many things. Nem olyan sok dolog lesz. No, olyan sok dolog van, amit nem a bhakti. Nagyon sok dolog van, ami nem bhakti. So it's endless, really. Végtelenül sok. But now what is it? De akkor nézzük meg, hogy mi az. Anukulyena Krishnānuṣīlinam Bhaktir Uttama. This is what it is. Anukulyena Krishnānuṣīlinam Bhaktir Uttama, ez a bhakti. So we start with the word Krishna Anuṣīlinam. Kezdjük azzal a szóval, hogy Krishnānuṣīlinam. And now we get into grammar. És most belemegyünk a nyelvtamba. Now I'm about the worst person in grammar I've ever met. Én vagyok a legrosszabb személy nyelvtamból, akivel valaha találkoztam. I'm not talking about Sanskrit grammar, I'm talking about English grammar. Nem szanszkrit nyelvtanról beszélek, hanem angol nyelvtanról. Hungarian, forget it, I don't know anything. És a magyart azt pedig felejtsétek el. But even it's just something that verb, pronoun, noun, adjective. Ilyenek, hogy alany, állítmány, határozó tárgy. I can't tell you what they are. Nem is tudom megmondani nektek, hogy ezek So mik. in other words, I can't define them. In a sentence, I can't point them out to you, which is the dog wagged his tail. I don't know what's the dog, what's the tail, what's the wag. I don't know.
És hogy a kutya csóválja a farkát, nem tudom megmondani, hogy melyik közülük. So I'm repeating what great scholars are saying. Csak ismétlem azt, amit nagy tudósok mondanak. So words have a root from which they're built, or upon which they're built. Szavaknak van egy gyökük, amire épülnek. And in Krishna Anushilanam or Anushilanam, the real root is this shil. És a Krishna Anushilanamnak az igazi gyökere az a shil, Which means a type of cultivation. ami egyfajta kultivációt jelent. In other words, here is stated Krishna Anushilanam. So a cultivation that's favorable to Krishna. Egy olyan fajta kultiváció vagy gyakorlás, ami kedvező Krishna számára. And come back. And today's verse is concentrating on this word Krishna Anushilanam. És a mai lecke erre a szóra összpontosít, hogy Krishna Anushilanam. Okay. Now, if you think about it, that any verbal root, which is called a dhatu, Bármilyen szónak a gyöke, amit dátunak hívnak, when Prabhupada talks about Shastra, Astra, he calls it the Shas Dhatu. amikor Prabhupád beszél a Shastráról vagy Asztráról, akkor a Shast gyökről beszél. So Astra is a weapon. It's a weapon that's meant to keep you correct people or you keep people in line. És Asztra az egy fegyver, amivel kontrollál az embereket, amivel egy vonalba tartod őket. So Shastra, similarly, what is the function of Shastra? It's to give direction, to give people, keep people in line where they should go. És Shastra igazából ugyanaz a gyöke, hogy ami ad embereknek instrukciókat, és akkor egy vonalba tartja őket. So a root, according to our acharyas, has two forms. És az ácsárjaink szerint egy gyökérnek két formája van. This is why I wanted you to see this, because if I'm talking about this, it's just, I would never be able to follow it. Ezért kell, hogy lássátok, mert hogyha nem lássátok, akkor nem fogjátok tudni követni. And it would be good if we had actually flow charts here as well. Jó lenne, hogyha lenne egy ilyen folyamatábránk. If I would have mentioned it to you earlier, you're good at flow charts. Igen, amit említettem korábban, hogy az lenne a legjobb. But as I mentioned just this morning, as I was looking over it, I thought, no one's going to just be able to follow this just by hearing it. They have to see something. És reggel csak gondolkodtam rajta, hogy ezt nem elég hallani, ezt kell látni is, hogy tudjátok követni. So, yeah, you can have that. You can have these notes, or we can make them available. Ez meg lehet nektek is, majd elérhetővé tesszük, hogy meg tudjátok kapni. So, what are these two forms that the root of a verb has? Mi az a két formája a gyöknek, ami elérhető? So one is called active, and that's called chesta rupa. És az egyiket úgy hívják, hogy aktív, chesta rupa. And the other is inactive or contemplative, bhava rupa. És a másik egy nem aktív, egy kontemplatív, bhava rupa. Here rupa means just form. It's the form. Itt rupa azt jelenti, hogy forma. I want to run. Én akarok futni. Okay, the run of that running, then it has two forms. És ennek a futásnak két formája van. One is the activity. Az egyik a cselekvés, So we know how to run. és tudjuk, hogy kell szaladni. The other is
where do you want to run? És a másik, hogy hova fogsz futni. How do you want to run? Hogy fogsz futni. So, with whom do you want to run? Kivel fogsz együtt futni. So there are things that, where do I want to run? There are things that I have to, come along with that, that one has to then bhavarup. These are things that I have to contemplate. És a bhavarup ez azt jelenti, hogy ezek olyan dolgok, amin nekem gondolkodnom kell. Activities of the mind. Az elmének a cselekedetei. So you could say activities of the body and activities of the mind. Úgy is megfogalmazhatjuk, hogy a testnek a cselekedetei és az elmének a cselekedetei. So any type of verbal root, it implies a certain activity that's accompanied by a certain sentiment. És bármilyen szónak a gyöke, akkor meghatároz egyfajta cselekvést és egyfajta érzelmet, ami kapcsolódik hozzá. If I'm running because there's a monster behind me, then I have a sentiment of fear. Amikor azért szaladok, mert egy szörny szalad utánam, akkor a félelem érzelmeit tapasztalom. If I'm running because I'm running for prasadam, then I have another type of sentiment. És amikor azért szaladok, mert szaladok, hogy kapjak praszádomot, akkor egy másfajta érzelmet tapasztalok. Now here when the sentiment is being addressed, generally we're speaking about a sentiment that's spontaneous. És amikor érzelemről beszélünk, akkor egy olyan fajta érzelmet jelent, ami spontán módon jelenik meg. 9 fel. Because not every sentiment, not every emotion, not every thought is spontaneous. Some is also inspired, or rather a forced, obligated thought. Nem minden érzelm és nem minden gondolat spontán, lehetnek gondolataink és érzelmeink, amit előhívunk, valamit forszírozunk. Okay, I'm going to chant Hare Krishna. Én dzsapázni fogok. Why are you going to chant Hare Krishna? Miért fogsz dzsapázni? Because I vowed to chant 16 rounds. Azért, mert tettem egy fogadalmat, hogy dzsapázok 16 kört. Okay, so that's a sentiment that I vowed to chant 16 rounds that comes along with the activity. És ez egy olyan fajta érzelem, ami jön egyfajta cselekvéssel együtt. But you're also doing it because you're obliged to do it. De azért csinálod, mert arra vagy kötelezve, hogy csináljad. I'm not chanting because I love chanting. Nem azért dzsapázok, mert nagyon szeretek dzsapázni. I'm chanting because I'm supposed to chant. Azért dzsapázok, mert dzsapáznom kell. Therefore, that's also a aspect of this category of Chesta Rupa. És ez az egyik jellemzője ennek a Chesta Rupa kategóriának. It's an activity. It may be a subtle activity, but it's a forced activity. Ez egyfajta cselekvés, lehet, hogy egy ilyen mentális cselekvés, de egy ilyen forszírozott cselekvés. It isn't something that's just coming spontaneously along with the act. És ez nem csak jön spontán módon a cselekedettel együtt. So we'll come to that later. Ehhez visszajövünk később. To differentiate this type of emotion from actually both the physical act and the spontaneous emotion. És ehhez még vissza fogunk jönni, hogy milyen fajta érzelmek kapcsolódnak a cselekvéshez, és melyik spontának, és melyek nem. So, but for instance, when you're running towards prasadam, you don't have to think, I'm going to eat prasadam because they told me to eat prasadam. Amikor szaladok a praszádamért, akkor nem azért fogok oda menni, nem azon gondolkodok, hogy megyek praszádamért, mert azt mondták nekem, hogy menjek. It's just natural. Wow, it's a feast, and such preparations are made. So it just manifests immediately. The thought is coming immediately as one is meditating, És amikor, acting. Sorry.
És amikor szaladok a praszádam felé, akkor csak elkezdek gondolkodni spontán módon, hogy milyen nagy lakoma lesz, és milyen finom ételeket főznek, és akkor nem kell semmit forszírozni. So this is the real bhava rupa. Ez az igazi bhava rupa. Garlands sort of start always doing something to your computer. Valamikor a füzérek hozzátesznek valamit a számítógépethez. So spontaneous contemplation or meditation. Spontán meditáció és gondolkodás. It doesn't require any kind of effort. Ehhez nem szükségeltetik semmifajta erőfeszítés. So in the opinion of acharyas, this spontaneous, this bhava rupa, the spontaneous form of the root chill takes place at the stage of bhava. És ez a fajta bhava rupa, ez a fajta érzelem, ami spontán módon megnyilvánul, ez a bhávánál jelenik meg. So bhava rupa appears at the stage of bhava. Bhava rupa a bhava szinten jelenik meg. Now here we have multiple uses of the word. Ennek a szónak nagyon sok fajta használati módja van. Bhava denotes a stage of devotion. Bhava jelentheti az odadásnak ezt a fokát. But it also denotes the emotion that one actually feels at that stage of devotion. És jelentheti azt az érzelmet, amit valaki tapasztal azon az odadó szolgált szinten. It has many other uses as well. És más fajta használata is van. So one should be always careful because material emotions are also often referred to as bhava in scripture. És van, amikor az anyagi érzelmekre is ezzel a szóval utalnak, hogy bhava. And even mundane love is referred to as prema. Van, amikor még az anyagi szerelmet is a préma szóval jelölik meg. So context in that sense is very important. És akkor ezt nagyon fontos, hogy akkor tudjunk ezek között különbséget tenni. So, yes, Jiva Goswami points out that the inspired emotions that manifest, as you see right here, Sri Jiva considers the true bhava rupa appears at the stage of bhava, while inspired emotions in chesta rupa are characteristic of Śivarāma-bhakti. Śivarāma úgy tekinti, hogy az igazi bhava rupa a bhava szinten jelenik meg, még az inspirált érzelmek a csésta rupában, akkor azok megnyilvánulnak a Śivarāma-bhaktiban. So the emotions and thoughts that you have about running to take prasadam are spontaneous. Amikor érzelmeket tapasztalsz, amikor szaladsz a praszádam után, azok spontán érzelmek. So, but you have a different type of spontaneity here than, for instance, the emotions that, for instance, cowherd boys eating Krishna's remnants. De ez egy másfajta spontanitás, mint amit a tehénpásztor fiúk tapasztalnak, amikor megtisztelik Krishna maradékait. So it's not at the stage of bhava or prema. Ez nem a bhava vagy a préma szintjén van. But it has a certain spontaneous aspect. De van egyfajta spontán aspektusa. Okay, so then when we take this shilanam, that anu, shilanam, anu is a prefix that comes, which means Krishna, anu, shilanam follows on to those things that are favorable to Krishna. Krishna, anu, shilanam, Krishna, anu az egy ilyen előjáró, shilanam, és arra utal olyan dolgokra, amik kedvezően hozzájárulnak Krishnához. So when we say Krishna Anushilanam, then those things that are favorable to Krishna.
És amikor azt mondjuk, hogy Krishna Adushílanam, az azokra a dolgokra utal, amik elégedettséget adnak Krishnának. And things that are actually related to Krishna. És olyan dolgokra, amik kapcsolatban vannak Krishnával. Aradhanam sarvesham Vishnu aradharam param Tasmát parataram. tasmat parataram devi tadiyanam samarchanam. Tadiyanam. Even better than pleasing Krishna, doing those things that please Krishna, or doing those things that are pleasing to the things related to Krishna, or specifically to Krishna's devotees. Tehát, hogy egy dolog, hogy valaki elégedetté teszi Krishnát, de ennél talán még jobb, amikor elégedetté tesszük azokat, akik kapcsolatban vannak Krishnával. So here there's an expansion, although it says Krishna Anushilanam, but the addition of things related to Krishna sort of broadens the definition of pure devotion. És ez a Krishna Anushilanam, ez egyfajta meghatározás, de amikor hozzáadunk jelentéseket, akkor kiszélesítjük ennek a jelentését. If that wasn't the case, then devotion to Balaram would not, or yes, any activity offered to Balaram would not constitute pure devotion. És hogyha ezt nem tennénk hozzá, akkor például bármilyen cselekedet vagy odadás, amit Balarám felé mutatunk, akkor az nem férne be a meghatározásba. Or loving Srimati Radharani wouldn't fall under the category of pure devotion. Vagy szeretni Srimati Radharánit, akkor az nem esne be a tisztoldadó szolgált kategóriájába. And it doesn't work. The rest of the whole spiritual world, aside from Krishna, would be excluded. És ez azt jelenteni, hogy Krishnán kívül a lelki világnak minden tartozik, akkor kiesik ebből. But we see here, even in the material world, that's not how, for instance, a family works. És ezt látjuk az anyagi világban, hogy még egy család se így működik. So, loving your mother means you also love your father. Amikor szereted az anyukádat, az azt is jelenti, hogy szereted az apukádat is. And you love your brothers and sisters. És szereted a testvéreidet is. Because they're all tadiyanam, they're all related to your mother. Mert ők mind kapcsolatban állnak az anyukáddal. I was going to make a comment on how many people actually have a mother and father, not because they're alive, but because they're married. They're still married together. És itt közbevetőleg meg szeretném jegyezni, hogy ugye ez a példa, hogy kinek vannak együtt még most is a szülei, az apukája és az anyukája, azon kívül, hogy már valamelyikük elhagyta a testét. Yes, sometimes in our situation, devotees sort of so split up that even if one has a father by biological definition, but it's not a father as someone who's actually contributing to one's upbringing. Tehát, hogy még hogyha valakinek van is egy biológiai apukája, ez az apukája nem feltétlenül járul hozzá az ő felneveléséhez. So, this way we avoid there are two characteristics that often come up in a definition, and that is whether the definition is too narrow or the definition is too broad. És amikor fogunk egy meghatározást, akkor kétfajta irány lehet, hogyha a definíció túl szűk, vagy hogyha túl tág. If you say a dog is a four-legged animal that barks. Hogyha azt mondjuk, hogy egy kutya az egy négylábú állat, ami ugat. Then the barking sort of narrows it down to a very clear species. Amikor a ugatást belevesszük, akkor az nagyon leszűkít egy fajra. But if you say a dog is an animal with four legs and a tail, then that's like too broad a definition. Everything's got four legs and a tail except for humans. És hogyha azt úgy határozzuk meg, hogy aminek van négy lába és egy farka, az túl tág, mert nagyon sok élőlény belefér ebbe a kategóriába az embereken kívül.
and birds and others like that. But És még a madarak se pont, de... so then the definition is too broad. És akkor a meghatározás ez túl széles. So things, a proper definition should be neither too narrow nor too broad. So it's not misleading. És egy meghatározásnak nem szabad túl szűknek lenni, se túl tágnak, hogy ne legyen félrevezető. I'm going to end in 3 minutes, which means I'm not going to end everything that we're planning today, but I didn't want to go too long. És azt hiszem, hogy 3 percen belül befejezzük. Nem fejezek be mindent, amit akartam, de nem akarom, hogy túl hosszú legyen. So, for that reason then, Jiva Goswami points out that such things such as surrendering to the spiritual master can be included both in Chesta Rupa and Bhava Rupa, depending on your consciousness. És Jiva Goswami meghatározása szerint, hogy a lelki tanítómester felé való meghódolás az mind belefér, mind a Csésta és mind a Bhava Rupába. When someone surrenders to spiritual master, well, Shastra says, I have to accept the spiritual master, and I'm duty-bound to follow him. This is still a meditation and inspiration that is within the realm of activity or chesta. És a Sásztra azt mondja, hogy meg kell hódolni a lelki tanítómesternek, és ez a lelki tanítómesterre való meghódolás akkor mind belefér ebbe a Csésta Rúpába, ebbe a tevékenységbe, az odadó szolgálat tevékenységébe. But if it becomes a spontaneous anubhav, it becomes a spontaneous consequence of one's elevated consciousness that one has actually surrendered to spiritual master, then that becomes Bhava Rupa. De hogyha ez a cselekvés igazából eljut arra a szintre, hogy ez felébreszt egy spontán érzelmet, akkor ez beleesik a Bhava Rupának a kategóriájába is. I'm just making a note that I stopped here. Csak megjegyzem, hogy itt álltam meg. Because I think this is enough to sort of digest as it is. Én azt hiszem, hogy ez elég mára, hogy legyen, hogy meg tudjátok emészteni. So you can see that one, the importance of defining what you're talking about. Az első pont, hogy nagyon fontos meghatározni, hogy miről beszélünk most. Now this is part of composing any kind of book or anything that you're writing. És ez mindenfajta könyvre igaz, amit valaki megír. You start off with, well, what are we talking about? Azzal kezded el, hogy miről fogsz beszélni. And then, who are you speaking to? És a második, hogy kihez beszélsz. For whom is this book? Kinek a számára van ez a könyv? Just like in the days when devotees used to go to see movies. Lehet, hogy volt olyan idő, amikor bakták voltak filmet nézni a moziban. Not when they were going when they were devotees, it's before they were devotees. Nem amikor már bakták voltak, hanem mielőtt még bakták lettek volna. But then all movies have a certain rating. Minden filmnek van egyfajta értékelése. General audience, then everyone can go, even 3-year-old children can go. És van, hogy egy általános közönségnek, ahova mindenki mehet. I don't know, then it's 13-year-old and 18-year-old, and so there's all kinds of divisions. És vannak olyan filmek, amik 13 éves kor után, vagy 18 éves kor felett nézhetők. So it defines who is this movie for, who is this book for. És ugyanúgy meghatározza, hogy kinek számára van ez a film, és ugyanúgy egy könyv is meghatározza, hogy kinek a számára íródott. So Śrīmad-bhagavatam begins, that it says, Paramahangsam nirmatsaranam satam. Immediately it says, what is the adhikar for actually understanding this book? És a Śrīmad-bhagavatam így kezdi, Paramahamsanam nirmatsaranam satam, hogy
meghatározza, hogy kinek a számára van ez a könyv. And immediately it also defines who is it what is the subject of this book? És azt is meghatározza, hogy mi a könyvnek a témája. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate. It is Vasudev, son of Vasudev, it's Krishna. Ez Krishnáról szól, Vasudev fiáról. Janma Adi Asya Jataha. He's the independent source of everything. Vas. Ki Krishna, a független forrása mindennek. So you've defined what this book is about. És meghatározza, hogy kiről szól ez a könyv. So similarly, we're defining what is the subject matter of this book. És meghatároztuk, hogy mi a témája ennek a könyvnek. And Rupa Goswami is really going to then expand and give us the whole scope of what Bhakti Yoga is all about. És ebből Rupa Goswami igazából kiszélesíti, hogy igazából mit jelent a Bhakti Yoga teljes When you mértékben. taste a spoonful of ocean water, you know what the ocean tastes like. Hogyha egy kanállal megkóstolod az óceánnak a vizét, akkor tudod, hogy milyen íze van. Well, this is what the rest of the book also tastes like. És a könyvnek a többi része is ugyanilyen ízű lesz. It's highly analytical and very specific in terms of the subject matters that it talks about. És nagyon részletes és analitikus, és teljesen meghatározza, hogy akkor pontosan miről beszél. And the analysis is so detailed, the detail is so broad. És az elemzés egy olyan széles körű és annyira meghatározott, That it's really not a topic for just casual reading. Practically speaking, you need to memorize the book. And that's what Prabhupada said, you need to memorize the book. és igazából nem csak egy ilyen általános olvasásra való, hanem arra való, hogy valaki megtanulja, memorizálja ezt. And just like this Anyabhilasita Shunyam verse, similarly there are certain key factors that once one gets a hold of those, then it becomes easier to understand. But it's very, very detailed. És vannak bizonyos kulcspontok, amit nagyon jó megtudni, de nagyon jó megjegyezni, de nagyon-nagyon részletes a könyv. And if that isn't enough, then there's an even larger book, which is the carry-on from this Bhakti Rasamrita Sindhu. És hogyha ez még nem lenne elég, akkor van egy még kiterjesztettebb változata ennek a könyvnek, And that is called Ujjvala Nilamani. és ezt Ujjvala Nilamaninak hívják. In which Rupa Goswami here, he's talking about all the different mellows of devotion. És ebbe az első könyvbe igazából mindenfajta ízről beszél Rupa Goswami, And there he's just talking about one. és a másodikban pedig csak egyikről And he beszél. analyzes Madhurya Ras. És itt a Madhurya rasszát elemzi. 96 type of heroes. In other words, Krishna has 96 type of mental states and behavioral states. És beszél 96 fajta Krishnáról, vagy 96 fajta hősről, ami bemutatja Krishnának a 96 fajta elme állapotát. And gopis, 360 different types of attitudes and approaches. És a gópiknál pedig 360 fajta attitűdöt fejez ki. Every single one of the 360. És a 360 közül minden egyes fajtát akkor leírja. So it's very wonderful. Ez nagyon csodálatos. And at least we should read to appreciate Legalább el kell olvasnunk azért, hogy értékeljük, how detailed the science of devotional service is. hogy milyen részletekben menő az odadó szolgálat tudománya. Very, very detailed. Nagyon-nagyon részletes. So thank you all very much.
Thank you for devotees who are with us. Not tomorrow, hopefully next Sunday, I'll look at the calendar. Yes, next Sunday I may not, no, I will be here. Yes, next Sunday we can continue. Köszönöm szépen minden baktának, aki eljött, és a következő vasárnap folytatni fogjuk. The Sunday after that, I may not be here. A rákövetkező vasárnap valószínűleg nem leszek itt. Or it follows on from our swim across the Balaton on Saturday, so I can't say what condition will be in on Sunday. 2 hét múlva vasárnap, egy nappal előtte lesz a Balaton átúszás, nem tudom, hogy milyen állapotban leszek utána. And for those devotees who don't know, we're doing that 5 kilometer swim in the form of a sponsored swim. Ez a körülbelül 5 kilométeres úszás, ez egyfajta szponzorált úszás lesz. Getting devotees to sponsor each kilometer at least 1000 forint. És arra is szeretném ismerni a baktákat, hogy minden kilométert szponzoráljanak 1000 forinttal. And the purpose or the goal is that we're wanting to print the Arabic first canto of Śrīmad-bhagavatam. És ennek a szponzorálásnak a célja, hogy ki tudjuk nyomtatni a Śrīmad-bhagavatam első kötetének az arab nyelvű változatát. So it's not been done yet. Ez még nem lett kinyomtatva. So if you want to get some benefit for helping preaching in an area that was very dear to Srila Prabhupada's heart, then you can contribute. És hogyha szeretnél szponzorálni egy dolgot, ami nagyon kedves volt Srila Prabhupád számára, hogy legyenek könyvek a világnak ezen a részén. Yes, you can go on the website. És akkor föl lehet menni a honlapra. And it's called Donor Box. Úgy hívják, hogy Donor Box. And I think the other keyword is Arabic. És a másik kulcsszó az arab. Anyway, just look, Śivarāma Swami Swim-a-thon. Śivarāma Swami Swim-a-thon, ez a neve. Okay. This is going 5 kilometers, it's not very much. And anyway, we'll put it up next week. Ez 5 kilométerről szól, és akkor felrakjuk a jövő héten is. Who else is swimming? I know quite a few devotees. Ki fog még úszni? Nobody here is swimming? Senki innen? They're practicing probably. Somewhere. Devaprastha, yes. Devaprastha Prabhu. Okay, Srila Prabhupada ki jai, Sri Rupa Goswami Prabhupada ki jai, Sri Sri Radha Shyama-Sundar ki jai, Jai Nitai Gaur Premanandi, Hari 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 Bol. Thank you very much, everyone. Śrīla Śivarāma Swami Maharaj ki jai.